Sziasztok! Engem Fénstág Gábornak hívnak, a Bringaland Kft-nek vagyok a tulajdonosa és ügyvezetője, és szeretném most nektek pár percben bemutatni a mi rövid történetünket, illetve az indulásunkat. Alapvetően mindig is kereskedelemmel foglalkoztam, és emellett sportoltam, de 2007-8 környékére kialakult bennem az a gondolat egy közel 10 éves multislét után, hogy szeretnék egyrészt valami saját vállalkozásba kezdeni, kettő meg egy kicsit új kihívást, új motivációt keresni a saját életemben. Ez teljesen egyértelművé vált, hogy nem lehet ez más, mint maga a kerékpározás, hiszen én akkor már amatőr sportolóként lelkesen hajtottam a pedált, és maratonokra jártunk, granfondókra jártunk, és amennyi időt lehetett, a szabadban töltöttünk mountain bike-on vagy országúton időjárástól függően. Közel egy éves rögös előkészületek után 2009-ben a 7. kerületben szintén itt a Dózsa György úton nyitotta meg a kapuit a Bringaland. Akkor egy 220 négyzetméteres félszuterén helyiségben kezdtük el a tevékenységünket, teljes odaadással és szeretettel, illetve rengeteg motivációval és kihívással tűzdelve. Alapvetően az volt a célunk, hogy mást csináljunk, próbáltunk mindig egy kicsit a megszokottól eltérni. Ez megmutatkozott az akkori nyitvatartásunkban, az első jó néhány évben 10-től este 8-ig voltunk nyitva, szombat-vasárnap, rengeteget jártunk eseményekre, rendezvényekre, versenyekre kiállítani, illetve részt venni rajta, amikor csak tudtunk, és hosszasan kerestük az utunkat, és az útkeresés során volt egy meghatározó mérföldkő az én életemben, ami nem volt más, mint hogy egy kedves barátom, akivel akkor együtt kerékpároztam, bejött hozzánk, gratulált az üzlethez, majd feltett egy olyan szemtelen kérdést, hogy áruljam el, hogy mi az, amit választanék magamnak a saját boltunkból. És ez egy nagyon nagy felismerés volt akkor, hogy gyakorlatilag azt kellett, hogy észrevegyem, hogy akkor amatőr sportolóként 80-90%-ban jobb dolgaim voltak, jobb kerékpárom, jobb ruházatom, mint amivel foglalkoztunk üzletként. Úgyhogy ez egyértelműen rávilágított arra, hogy picit ettől el kell térni, és mást kell csinálnunk. És azóta gyakorlatilag folyamatosan azon dolgozunk apró lépésekkel, hogy egy picit olyan termékeket csempészünk be a mindennapokba, az üzleti modellbe, az üzletünk működésébe, amit mi magunk is szívesen használnánk, illetve fejlődési lehetőséget biztosítunk ezáltal a hozzánk betérőknek vagy nálunk érdeklődőknek, amivel kényelmesebben tudnak kerékpározni, amivel hatékonyabban tudnak biciklizni, amivel jobb élményeket szerezhetnek. Szeretnénk ezt a tudást megosztani veletek, és ehhez olyan termékeket biztosítani, amivel biztos, hogy élmény lesz a mindennapi tekerés. Villámgyorsan fel kellett, hogy ismerjük azt, hogy abban a helyiségben, ahol éppen 2009-től egészen 2015 év végéig béreltünk, ott nem tudjuk megfelelő minőségben és mennyiségben bemutatni azokat a termékeket, amit mi szeretnénk. Ezért nekiálltunk és új helyiséget próbáltunk keresni, ahol a mai napig végezzük a tevékenységünket. Szerencsére ez pár száz méter a régi helyünktől találtuk meg. Egy hatalmas üvegkirakatokkal rendelkező, gyönyörű szép üzlethelyiséget sikerült megszereznünk, amit tovább bővítettünk egy galériával, illetve a mindennapjainkat is szépíti és gyönyörködtet minket, hogy a Városligettel szemben tölthetjük a mindennapjainkat, illetve itt végezhetjük a munkánkat. Kellett egy lényegesen nagyobb helység, ahol megfelelő minőségben és mennyiségben be tudjuk mutatni azt a palettát, amit mi szeretnénk. Folyamatosan kisebb-nagyobb mértékben változtak az általunk forgalmazott márkáknak az összetétele, és a különböző márkákon belül a termék összetétel is. Igyekeztünk egy olyan portfóliót és egy olyan választékot összeállítani, amiben egyrészt hinni tudunk, és kiválogatni azokat a termékeket, amik a hazai közönség igényeit leginkább ki tudja elégíteni, illetve jó magunk is használjuk a mindennapokban, a versenyzések során, a túrák során, hiszünk benne, és teljes mellszélességgel fel tudjuk őket vállalni. Egészen a kiegészítőktől kezdve a kerékpárok választékán át ez a mai napig így néz ki. Gyakorlatilag a 2016-os költözésünkkel egy időben alakult ki, hogy a Bianchi forgalmazást is megkaptuk Magyarországon. Elkezdtünk egy viszonteladói hálózatot építeni belőle, illetve széles választékban bemutatni a magyar vásárlóközönségnek. Mindig is fontos volt számunkra, hogy ne csak a termékek választékának a bővítésére figyeljünk oda, illetve az összetételére, hanem a szolgáltatás minőségére is. Ezen a mai napig dolgozunk, folyamatosan igyekszünk fejlődni benne,
képezzük a kollégáinkat, és próbálunk minél nagyobb vásárlási élményt biztosítani a hozzánk betérőknek. Hiszünk abba, hogy a kerékpársport és akár a hétköznapi kerékpározás is abba az irányba fejlődik, amit mi itt a mindennapokban képviselünk. Gyertek és győződjetek meg róla személyesen. Várunk titeket szeretettel!